Jó napot kívánok, ez itt a Francia Politika következő adása. A stúdióban itt van velem Boza Pál, a Chem Consulting ügyvezető igazgatója. Szeretettel köszöntelek. Jó napot kívánok, üdvözlöm a nézőket, köszönöm a kívást. Aki egy nagyon-nagyon elit klubnak a tagja, akár azt is mondhatnánk, hogy Magyarországon kevesebb olyan ember van, mint mondjuk kormánytag az elmúlt 27 évből. Ha jól tudom, mintegy 30 emberről beszélünk, akik a francia École Nationale d'Administration, vagyis a francia elit közigazgatási képző végzettjei. Jól tudom-e, hogy több volt minisztert számolunk össze az elmúlt 30 évben, mint Magyar Enást? A pontos számokat a magyar miniszterek kapcsán nem tudom. Az biztos, hogy... Azt garantálom, hogy az mondjuk egy ilyen 6x7x20 mondjuk, tehát az eléri a 100-at mondjuk. Minden esetre az így van pontosan. Körülbelül a rendszerváltás óta, mióta megnyílt ez a lehetőség a magyarok számára, hogy részt vegyenek a Francia Államigazgatási Egyetem képzésén, nagyságrendileg olyan 30 magyar állampolgár végzett ezen az egyetemen, és különböző képzéseken lehet természetesen részt venni, de gyakorlatilag nagyjából végig lehet követni azt a képzést, amiben a francia diákok részesülnek. Ez azért valamiben eltér attól, hogyha valaki külföldi diákként vesz részt ezen a képzésen. Olyan szempontból is egy speciális és különleges, hogy évente körülbelül olyan 80-90 francia diák végez ezen az egyetemen, és nagyságrendileg olyan 30-40 külföldi diák, akik párhuzamosan vesznek részt ezen a képzésen. Na, beszélgessünk egy kicsikét erről az iskoláról. Ugye az ENA-t nagyon sokszor Magyarországon is halljuk ilyen példaként. Hogyan lehet ide bejutni, és egyáltalán mit kell tudni erről a képzésről? A bejutás az egyetemre elválik a francia, illetve a külföldi diákok szempontjából. A francia diákoknál gyakorlatilag egy előkészítő tanfolyam előzi meg ezt a Ez a híres classe prépa lenne? Így van, pontosan. És ezeket a classe préparatorokat maguk a diákok is már évekkel ezelőtt tudják, hogy ezen szeretnének részt venni, és vannak olyan egyetemek, akik ezt ajánlják, mondjuk ezek a Sciences Po. diplomás fiatalok? Tehát, hogy ők végzik a BA, MA, és tudják, hogy majd később az ENA-ra szeretnének menni, és közben már készülnek a prépára? Így van. Alapvetően 3 csoportra osztják a felvételizhetőknek a részét. Vannak azok, akik friss diplomásként szeretnének jelentkezni, tehát már rendelkeznek egy alapdiplomával. Vannak azok, akik a közigazgatásban dolgoznak jelenleg, tehát köztisztviselők, és úgy szeretnének az ENA-ra jelentkezni. Nekik is van valamilyen diplomájuk. Így van, és vannak azok, akiknek nem kell különben diplomával rendelkezniük, de 10 éves tapasztalattal kell rendelkezniük az üzleti életből, vagy például a választott tisztviselők, tehát ezt úgy hívják, hogy ugye egy speciális külső csoport, akire jelentkezhet. Ha jól értem, hogyha mondjuk valaki érettségivel 10 évig régióelnök, vagy országgyűlési képviselő, vagy nemzetgyűlési, hogy Franciaországban hívják, akkor van esélye rá, hogy az ENA-ban kitanulja, hogy mit csinál tulajdonképpen? Alapvetően igen, természetesen... Valószínűleg kevesen van. Alapvetően azért azt lehet mondani, hogy ez inkább csak egy lehetőség, és elvi szinten van. Maga a felvételi folyamat egy olyan alapos tudást, mind írott, mind szóbeli tudást kell, hogy az ember bebizonyítson, amit azt gondolom, hogy egy egyetemi végzettség nélkül nehéz ezt megtenni. A felvételi gyakorlatilag egy többfázisú felvételi, többfajta esszé van, amit gyakorlatilag meg kell írni. Helyben vagy otthon? Ezeket helyben kell elkészíteni, és különböző közpolitikai témákban, gazdasági témában, közjogi kérdésekben, illetve talán az egyik legérdekesebb ilyen úgynevezett dosszié alapú munka, amikor egy 25 oldalas anyagot fel kell dolgozni, ezek mind jogszabályok, mind cikkek lehetnek, és erről kell egy rövid összefoglalót készíteni a miniszter számára érthető módon, tehát ez természetesen mindig az időnyomása alatt történik, és talán ez a legérdekesebb ilyen klasszikus feladat, amit az ENA-n az ember valamilyen módon begyakorol. Na, nagy nehezen bekerül az ember az ENA-ra, ez már önmagában egy nagy dolog. Mi történik ott, milyen típusú a képzés. Ugye azt lehet tudni, hogy aki végigjárja az ENA-t, az utána lehetőséget kap a francia közigazgatásban. Ez hogy működik? Ugye itt van egy rangsor is a végzősök között. A végéről kezdeném a választ. Igazából, ha valaki bekerül az ENA-ra, onnantól kezdve
szinte automatikusan állása lesz a francia államigazgatásnak a felső pozícióiban. Tehát gyakorlatilag a képzés végén előáll egy rangsor, hogy ki milyen jegyeket kap, és a rangsor elején található hallgató választhat először a végzettek számára felajánlott állások közül. Általában egy picivel több állás szokott felajánlva lenni, mint ahány diák van ebben a rangsorban. Jelen pillanatban a franciák számára ajánlott kurzus, vagy ENA képzés, az 24 hónapos. Nagyon érdekes, hogy ez alatt a 24 hónap alatt többségében gyakorlati feladatok, tehát úgynevezett stázsok vannak. És az első ilyen stázs, az külföldön kell eltölteni ezeknek a diákoknak, vagy nemzetközi szervezeteknél, de ennél is jellemzőbb az, hogy valamelyik nagykövetségen fog egy francia ENARC dolgozni. Különben a budapesti francia nagykövetségen is rendszeresen vannak ilyen gyakornokok, akik 2-3 hónapot vannak itt. Ezt követően visszamennek Franciaországba, és ott egy üzleti szférában kell, hogy gyakorlatilag dolgozzanak. Ez egy újdonság, és ezzel is az ENA azt próbálja elősegíteni, hogy az államigazgatás ne távolodjon el az üzleti szférától, hanem próbálja ezt a lehető leginkább segíteni. Ugyanígy van egy gyakorlat, ami prefektúrán, tehát különböző territoriális szervezeteknél történik, majd ezt követően van egy 9 hónapos periódus, amikor effektíve az osztályteremben vannak a hallgatók, és a végén pedig gyakorlatilag a végső vizsgák és a rangsornak a kialakulása történik. Mi igaz abból, hogy azok, akik az ENA-n végeznek, és bekerülnek utána a francia közigazgatási politikai elit vezető pozícióiba, azok egy olyan szoros ismertségi hálózatot alakítanak ki, ami utána évtizedeken keresztül szétrobbanthatatlan. Ugye mindig lehet arról hallani, hogy az X jobboldali politikus jóban van a Z baloldali politikussal, mert ugyanabból a promóciómból jöttek, együtt jártak az ENA-ra, szóval, hogy ez mennyire igaz ez a sajtóközhely? Azt gondolom, hogy van benne valamiféle igazság. Tehát, mint ahogy ha valaki bármilyen egyetemen végzett, ahol összesen 80-an voltak egy évfolyamban, természetesen ismerik egymást. Ugyanakkor az államigazgatás Franciaországban sem olyan óriási, hogy ezek az emberek, tehát összesen jelen pillanatig 6500 ENARC van, francia ENARC, ezeknek egy része már nyugdíjas, hiszen 1945 óta van ez a képzés. Tehát ez a néhány ezer ember, aki jelen pillanatban aktív az államigazgatáson belül, vagy azon kívül is, mert sokan elhelyezkednek az üzleti szférában is, ők valamilyen szempontból azért kommunikálnak egymással. Még azt a példát mondanám, hogy Franciaországban működik a végzett ENA-soknak a szervezete, egyesülete, és ez az egyesület egy erős lobby szervezet is azért, hogy összetartsa ezeket a végzetteket, meglegyen a kommunikáció közöttük, meglegyenek a különböző országoknak a végzett ENA-sainak az egyesületei. Van egy magyar egyesület is. Hogyha. Így van, egy magyar egyesületet is működtetünk. Rendszeresen részt veszünk azokon a rendezvényeken, amit a franciák gyakorlatilag létrehoznak, és 2012-ben Magyarországon szerveztük meg a végzett ENA-soknak a nemzetközi találkozóját is. Van annak jelentősége, hogy mondjuk egy köztársasági elnök vagy egy miniszterelnök ENA-s, vagy ez csak a sajtónak érdekes, hogy hát ő is ugyanabból az elitből származik, és akkor el lehet mondani, hogy hát ez a csúnya francia elit, ezek mindegyformák. Hát ez egy érdekes kérdés olyan szempontból, hogy valóban jelen pillanatban mind a köztársasági elnök, mind a miniszterelnök az ENA-n végzett, az előző köztársasági elnök is az ENA-n végzett. Sarkozy nem volt Sarkozy nem volt ENA-s, így van. De hát az elmúlt államfők közül a többség az ENA-n végzett. Ugyanakkor, és ezt annak tudatában mondom, hogy megnéztem az erre vonatkozó statisztikákat, az ENA-sok döntő többsége nem a politikában helyezkedik el, sőt egy nagyon kis százaléka helyezkedik el. Effektíve a közigazgatásban. Hanem effektíven a közigazgatásban pontosan. Tehát nagyon kis részük lesz politikus, karrierpolitikus, hanem nagyon sokan azokban a kabinetekben vannak, akik a különböző minisztereket, illetve államtitkárokat segítik. Ezt akartam kérdezni, hogy a francia közigazgatás, ugye Magyarországon a kabinet, ugye az a miniszterelnöknek a legszűkebb politikai stábja, az mindig egy politikai történet. Franciaországban a kabinet mennyire szakpolitikai, mennyire közigazgatási és mennyire politikai testület? Hát,
sajnos nem volt alkalmam ilyenben dolgozni, de közvetlenül voltam kapcsolatban francia kabinetekkel is a munkám során, annak idején, amikor amúgy én a gyakornokként dolgoztam francia minisztériumban is. Én azt gondolom, hogy természetesen Franciaországban is vannak politikai színezetek, és ez a két oldal tudja egymásról, hogy ki az, aki inkább ehhez az oldalhoz vagy ahhoz tartozik, így van. De én azt látom, hogy mindig van egyfajta átmenet a kabinetbe és a kabinetből is az államigazgatás felé. És vannak olyan szereplők, akik rendszeresen mozognak így az államigazgatásba vissza, illetve a kabinetrendszerbe. Hozzáteszem, másként működik Franciaországban a köztisztviselőség, mint Magyarországon. Egy picit jobban hasonlít az Európai Bizottságnak a rendszeréhez, ami nem véletlen, mert azért a franciák jelentősen befolyásolták ennek a kialakítását, és az ember a köztisztviselői karnak a részévé válik. És ez azt lehet mondani, hogy szinte életre szól, tehát onnan nehéz valamilyen módon is kiesni, és hát gyakorlatilag egyfajta szolgálatot teljesít az állam részére. Hogyha a kabinetbe dolgozik, akkor éppen ott, ha valahol más, akkor... Ugyanakkor az érdekes elmondani a francia államigazgatásról és magáról az ENA-ról is, hogy az a cél, hogy mindenki a lehető legtöbb pozícióban meg tudja állni, és vezető pozícióban a helyét. Tehát az ENA az egy generalista képzés, ha fogalmazhatok így, és azért mind a közigazgatásban dolgozó személyek Franciaországban, mind az ENA-sokat azért folyamatosan rotálják a különböző pozíciókban, úgy 3-4 évente, hogy újdonsággal találkozzon, illetve ennek természetesen sok más oka is van, de ez földrajzilag is ugyanígy megtörténik. Ez csak egy ilyen igen-nem kérdés, hogy mondjuk elképzelhető, hogy az ENA képzése azt tényleg mondjuk hozzájárul ahhoz, hogy mondjuk egy olyan ember, mint Emmanuel Macron a bankszektortól az Élysée főtitkár helyettességén át a miniszterség, köztársaság elnökségig be tudjon mindenféle pozíciót tölteni. Tehát ad valami olyan tudást, hogy most ide leraktak, ez a feladat, és csinált, tehát hogy vagy ez egy személyes kvalitása mondjuk Macronnak? Hát azt gondolom, hogy is mindenféleképpen. Az ENA hozzájárul ehhez, de ez nem jelenti azt, hogy egy ilyen pozíciót kizárólag az ENA-val lehet betölteni, én ezt gondolom. Természetesen egyfajta tréninget, egyfajta kapcsolatrendszert, illetve világlátást mindenféleképpen ad ez a képzés, én azt gondolom. Illetve, hogyha már arról beszélünk, hogy van egy classement az egész folyamatnak a végén, természetesen Emmanuel Macronnak ezen keresztül lehetősége volt olyan pozícióba kerülni az államigazgatáson belül, amiben ő már egy jó ugródeszkát jelentett ahhoz, hogy ezekben részt vegyen. Hozzáteszem, nem tudom, hogy pontosan milyen állást választott az ENA-t követően. Én úgy emlékszem, hogy ő az Attali-féle jelentés elkészítésében vesz részt a Sarkozy időszakban, úgyhogy a gazdaságpolitika formálásával kezdte már akkor is. Beszéljünk egy kicsikét a magyar párhuzamokról. Ugye, amikor létrehozták a Nemzeti Közszolgálati Egyetemet, akkor általában az ENA-ra hivatkoztak. De ha jól értem, akkor itt azért van egy óriási nagy különbség a két dolog között, hiszen az ENA az egy posztgraduális képzés, hogyha az alapesetet nézzük. Igen, az ENA egy posztgraduális képzés, és talán ez egy kézzelfogható különbség a két intézmény között. Illetve talán az is egy nagy különbség, hogy a hallgatók száma az kifejezetten limitált az ENA-n. Én kevésbé ismerem a közszolgálati egyetemet, illetve ennek a struktúráját. Amennyire én tudom, hogy ez egy több intézménynek az integrációjával létrejött. Gyakorlatilag minden államtudományi képzés összevonásával. Képzés, igen. Hozzáteszem különben, hogy az ENA-ba is integrálódtak különböző intézmények az elmúlt évek során, és az ENA-nak is azon kívül, hogy a nagy ENA-sok, akik pozíciókat kaphatnak, illetve állásajánlatot a képzésük végén, ezen kívül is vannak különböző olyan képzések, tanfolyamok, stb. Ugye a külföldi diákok is, amin magam is részt vettem, mi becsatlakoztunk gyakorlatilag ebbe a képzésben, nem voltunk olyan részesei, mint maguk a franciák, tehát hogy van egy más vonzata is ennek a képzésnek az. Ez azt jelenti, hogy külföldi diákként esélyed sem lett volna arra, hogy mondjuk a francia közigazgatásban kezdj karriert? Mindenféleképpen lett volna esélyem. Nekem ez egy
főként akkor egy családi döntés volt, hogy én Magyarországra hazajöttem, hiszen annak idején a gazdasági minisztériumból pályáztam meg ezt a lehetőséget, családom Magyarországon volt, és állásom is Magyarországon volt, ami persze önmagában ez nem akadályozott volna meg abban, hogy Franciaországban helyezkedjek el, vagy a francia államigazgatásban. Akkor ez egy ilyen döntés volt, de lehetőség volt, sőt, többen is különben volt olyan magyar énárk, aki, ha jól emlékszem, a párizsi polgármesternek a kabinetjében dolgozott velem az én évfolyamomban. Magyarul ez azt jelenti, hogy ha elvégzed az énát külföldiként, és letelepedsz Franciaországban, adott esetben állampolgárságot szerzel, akkor semmiféle diszkrimináció nem ér, mint uniós állampolgárt? Tehát, vagy azért ez túlzás? Inkább ezt úgy mondanám, hogy az ENA-ra be lehet úgy is kerülni, mint francia, tehát az ENA-ra az Európai Unió bármelyik állampolgára felvételizhet. Tehát a kiírás így van, csak hogy természetesen francia nyelvből, francia kultúrából, a háttér, a társadalomismeretből, tehát nagyon nehéz azokkal versenyezni, akik tizenakárhány éven keresztül ezt tanulták, a családi beszélgetések során ezt szívták magukba. Tehát ez egy szocializálási folyamat gyakorlatilag, mint ahogy Magyarországon is a jó egyetemekre hasonlóképpen kerülnek be az emberek. De van arra példa, hogy valaki a francia államigazgatásban helyezkedett el, külföldiként, azt gondolom, hogy nem diszkriminációban volt része, természetesen nem. Amilyen példákat én hallottam, inkább fix idejű szerződéseket kötöttek azokkal az illetőkkel, amiket természetesen folyamatosan megújítottak. Mondjuk ez a francia munkaerőpiacon egyébként is jellemzőek, ezek a fix idejű szerződések. Ha jól tudom, az új szerződések 80%-a egyébként is fix volt még itt a munkaügyi reformok előtt. Térjünk egy picit vissza a Nemzeti Közszolgálati Egyetemre. Van abban logika, van annak értelme, hogy a közigazgatás vezetői, azok, akik utána évtizedekre meghatározzák az államigazgatást, azok tulajdonképpen ugyanazt a kultúrát szívják magukba? Ugye a francia enát is sokszor éri az a kritika, hogy mind ugyanazt mondja, ugyanazt tanulta, és ugyanaz a pensée unique, vagy nem tudom, micsoda befolyásolja a gondolkodásukat. Jó irány ez, tehát például ez az integráció, amit Magyarországon is elkezdtek a közigazgatási képzésben. Ez egy erősebb államot hoz létre, amiben mindenki tudja, hogy merre az arra, vagy éppen, hogy kizár bizonyos gondolatokat. Mi ezen a tapasztalata? Hát ez egy nagyon, nagyon összetett kérdés. Inkább onnal közelíteném meg, hogy az ENA felől hogyan látszik ez. Valóban az ENA-t érik kritikák, és bizonyos esetben azt gondolom, hogy ha egy intézmény, aminek nagy hagyományai vannak, és a hagyományaira támaszkodik, akkor természetesen hasonló emberek fognak onnan kikerülni. Az ENA megpróbálta azt, és most is próbálkozik azzal, hogy saját magát reformálja. Jelen pillanatban is vannak erre vonatkozóan javaslatok. És a kritikák olyan szintűek, hogy vannak olyan volt enások, akik már politikusként a kampányban gyakorlatilag az ENA eltörlését kérték, tehát hogy ilyen színes dolgok is történnek a francia politikai palettán. És természetesen, ahogy ön is mondta, amikor egy enást egy fontos pozícióba kerül, akkor sokan azt mondják, hogy na lám, megint egy enást raktak ilyen vagy olyan helyre, vagy azért, mert ő enás, és az ő saját networkén keresztül. Azt gondolom, hogy ennek két oldala van. Egy nagyon komoly képzést nyújt az ENA, de nem csak maga az ENA, hanem azok az emberek, akik általában akik eljutnak odáig, hogy felvételizhetnek, és esélyük van bekerülni, ők már más egyetemeken keresztül is egy olyan didaktikus módon, mondjuk a Sciences Po is egy rendkívül jó egyetem, ami gyakorlatilag az előszobájának számít az ENA-nak. Tehát az ENA úgy könnyű jónak is lenni, hogy az ember a legjobbak közül válogathat, és ezeket persze valamilyen módon egyen formára fogja igazítani vagy formálni. Hozzáteszem, hogy az enások közül sokan végül a privát szférában kötnek ki, és Emmanuel Macronnak, a jelenlegi államfőnek ez az egyik mondjuk úgy szívfájdalma is, hogy
hogy megpróbálja ennek kicsit elejét venni, hogy elszivárogjanak a francia közigazgatásból a jól képzett tenások, akik gyakorlatilag az állam pénzén kiképeztek. Aztán persze van egy időszak, amit el kell tölteniük ezekben a pozíciókban, de végül is a privát szférában fogják kamatoztatni a tudásukat. Sőt, különben az ENA a 2000-es évek, 2011-ben azt hiszem egy felmérés alapján a világ egyik első egyeteme volt olyan szempontból, hogy ott volt a legtöbb CEO, tehát igazgatói pozícióban levő személy nagyvállalatoknál. És hozzá még ehhez egy gondolat, hogy ugye Franciaországban a privatizáció folyamata ez viszonylag hosszú volt, és az elmúlt évtizedekben folyamatosan zajlott. És amikor mondjuk egy francia telekommunikációs cég, ami állami kézben volt, azt is enások vezették, hiszen az államigazgatás része volt. És amikor privatizálásra került, ezek az illetők mentek a céggel együtt, és a privát szféra részévé váltak. Tehát, hogy így is volt, hogy sok enás a privát szférában találta magát, mondjuk így. Nézzük már meg időben, hogy ez hogy néz ki. Ugye vannak különböző előkészítő osztályok, már mondjuk annak is, aki egy Sciences Po-ra szeretne menni. Mondjuk kijön a 18 éves gyerek a gimnáziumból, mondjuk egy átlag francia, szeretne bekerülni egy Grande École-ba, tegyük fel, hogy a Sciences Po-ba. Eltölt 1-2 évet egy előkészítő osztályban, és utána végzi el a Sciences Po-t, és még utána még egy előkészítő osztály, és úgy jön az ENA. Tehát, hogy mennyi időt kell elképzelni, mire kiadja magából a francia egyetemi rendszer ezeket a fiatalokat? Én azt gondolom, hogy érettségi utáni körülbelül olyan 5-6 év az, amitől kezdve jelentkeznek az ENA-ra, beleértve mondjuk ezt az egyéves előkészítő tanfolyamot is. Én emlékszem abban az évfolyamban, ahol én voltam, a francia diákokra azért ilyen 24-25-26 éves volt az átlag. De természetesen ezek azokra vonatkoznak, akik közvetlenül az egyetem után jönnek az ENA-ra. Ahogy említettem, ugye van másik két lehetőség is, ők általában idősebbek szoktak lenni. Tehát magyarul 28-29 éves korára az illető francia jó esetben egy igen jó közigazgatási vezetőállásba kerülhet. Így van, ez előfordulhat. És az előmeneteli rendszere, mondjuk fizetési rendszere, akkor ez valamilyen speciális ENA kategóriába esik, vagy ő bekerül utána a rendes közigazgatási táblába? Ha jól tudom, ez úgy működik, hogy ugye ő egy közigazgatási táblába kerül be, de azáltal, hogy az ENA-n végzett ebben a táblán egy kedvezőbb helyre fog kerülni. De ez nem jelenti azt, hogy ha valaki nem végzett az ENA-n, akkor ő bizonyos pozíciót soha nem tölthet be. Tehát ilyenről én legalábbis nem tudok, fogalmazunk így. Hogy lesz valaki a Gazdasági és Közlekedési Minisztérium tisztségviselőjéből ENA-s, és utána egy energetikai tanácsadással foglalkozó cég ügyvezetője? Hát hosszú és rögös úton keresztül. Gyakorlatilag én a minisztériumban láttam ezt az ösztöndíj lehetőséget. Ez egy 100%-ban a francia állam által finanszírozott ösztöndíj volt, amit én az ENA-ra elnyertem. És azt gondolom, ez egy nagyon nagy lehetőség, és a francia állam azért nagyon nagyvonalú módon támogatta és támogatja most is az ösztöndíjasokat Magyarországról. Elvégeztem ezt a képzést, visszajöttem a minisztériumba, ahol dolgoztam még körülbelül egy ilyen fél-egy évet, majd különböző lehetőségek miatt és megkeresések miatt megalapítottam akkor egy céget, ami tanácsadással foglalkozott, projektfejlesztéssel. Majd ezt követően újra Franciaországba mentem vissza, ahol az INSEAD nevű business schoolba jártam. Ezt 3 évvel ezelőtt fejeztem be, és akkor gyakorlatilag becsatlakoztam édesapámnak a tanácsadó cégébe, amit most már vezetek, és energetikai tanácsadással, főleg megújuló energetikai projektekkel foglalkozunk, illetve én úgy fogalmaznék, hogy intelligens energetikával. Tehát minden, ami a jövő az energia szempontjából, energiatárolás, elektromos autózásnak a töltési része, illetve azok a technológiák, amik könnyebbé, olcsóbbá fogják tenni az energetikát.
Segít ebben a franciás kapcsolat? Ugye a francia köztársasági elnök finoman fogalmazva is a startup kultúra nagy rajongója és segítője, a zöld energetika nagyon közel áll a szívéhez. Hát ugye éppen egy pár napja adott egy igen hosszú interjút, amiben az ezzel kapcsolatos nézeteit taglalta, vagy egyszerűen csak a Franciaországból hozott tudás, ami ebből a szempontból érdekes? Azt gondolom, hogy valamilyen szinten segít. Franciaországban az úgynevezett az energiaszolgáltató szektor nagyon erős, és azért valamilyen szinten központosított módon működik. Ezért a volt osztálytársaim, de nem csak az Enel, hanem az INSEAD-ról is ebből a szektorból kerültek ki egy jó páran. Tehát velük folyamatosan kommunikációban állok, illetve van olyan INSEAD-os volt osztálytársam, aki jelen pillanatban elektromos töltőknek a forgalmazásával foglalkozik, illetve ezeket telepít és szoftvereket fejleszt. Ő vele a franciaországi tapasztalatokat gyakorlatilag havi szinten megosztjuk, és ebbe a startup kultúrába egy nagyon jó kapcsolódást jelent, főleg különben az INSEAD-os háttér, akik nagyon támogatják ennek a kultúrának a kialakítását. Az ENA ilyen szempontból más, hiszen ott a fő cél az a közigazgatás, és az állam finanszíroz meg egy tanulmányt azért, hogy utána az államot szolgálja az ember. Az INSEAD egy másik lehetőséget ad ebben. De én azt gondolom, hogy Emmanuel Macronnak igaza van, és próbálja, tehát ebben a témában mindenféleképpen én azt gondolom, hogy jó irányba mozdul el, és természetesen mindenkire ráfér, a francia államigazgatásra is ráfér az, hogy egy picit nagyobb piaci szemlélet érvényesüljön, azok a cégek, akiknek jó ötlete van, és egy jó tímet föl tudnak építeni, azok mögé finanszírozást tegyenek, és ezeket a lehető legjobban segítse az állam. De azt gondolom, hogy nagyon sokat fejlődnek ilyen szempontból is a francia állami szervezetek és a különböző agenszok, akik működnek, mert Párizs mindenféleképpen egy ilyen startup hubbá kezd alakulni. És azért sokszor elhangzott az a kritika, hogy a fiatalok elmennek Franciaországból, nincsenek lehetőségeik, és ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy a tehetséges fiatalokat, akik akarnak valamit csinálni, otthon tartsák a franciák is. Na hát így legyen, akkor a következő évben figyelni fogjuk, hogy mi történik a francia startup kultúrában. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönöm én is. Önöknek pedig köszönöm szépen a figyelmet. Ennyi fért a mai francia politikába. Mindenkinek boldog karácsonyt, boldog Hanukát és boldog új évet kívánok. Az új évben találkozunk legközelebb. Minden jót, viszontlátásra!